Oláh Gábor vagyok, a kaukázusi juhászkutyákkal a 90-es évek közepén kerültem kapcsolatba. 2000-es évek óta tenyésztem a fajtát, és feleségemmel most már 7 éve közösen tenyésztjük a fajtát, 4 éve a kennelünk is közös néven fut. A fajtával kapcsolatosan nagyon messzire visszamehetnénk, de én azt gondolom, hogy az írásos emlékek alapvetően az 1700-as évekből datálódnak. Már az orosz-török háború idején megemlítették a fajtát. A Kaukázusban ered alapvetően a fajta, mint ugye a fajta neve is mutatja, de gyakorlatilag ennél jóval nagyobb területről szedték össze az első egyedeket. A tudatos tenyésztés a 20. század elején indult meg Oroszországban. A II. Világháború egy elég nagy törést okozott a fajta életében, mint más fajtáknál is. Tehát a II. Világháború után egy Vörös Csillag nevű tenyészetben kezdték tudatosan tenyészteni a fajtát. Próbálták már abban az időben is megőrizni a fajtának az ősi értékeit, amit mind a mai napig egyre úgy gondolom, hogy sikerült. Ugye az eredeti élőhelyén egy meglehetősen zord életkörülmények között éltek ezek az állatok, és hát tényleg valóban a legerősebb, legéletre valóbb, legokosabb, legstrapabíróbb kutyák voltak azok, akik a természetes szelekciónak köszönhetően megmaradtak. Abban az időben nagy nyájakat és nagy területeket őriztek. Alapvetően nem tereltek, tehát ezek nem terelő kutyák voltak, hanem inkább védő szerepet láttak el. Nem volt szükség tanítani ezeket a kutyákat, tehát ott voltak a pásztorokkal együtt, és gyakorlatilag maguktól működtek. A fajtával kapcsolatosan egy óriás méretű kutyáról beszélünk, tehát azért itt egy kan 60-70 kg-os tömeget is mutathat. Sőt, nem ritkák a 80-90, még akár 100 kilós kutyákat is láttam már. Ennek ellenére egy relatíve könnyed, szabad mozgással rendelkező, nagyon nagy vitalitással bíró fajtáról van szó. A kaukázus egy nagyon jó védőösztönnel rendelkező kutyafajta. Elsősorban az a tapasztalatom, hogy nem igazán a külleme miatt érdeklődnek a fajtával kapcsolatosan, hanem inkább a vérmérséklet az, ami a fajtának egy egyedi tulajdonsága. Nagyon-nagyon jó védőösztönnel rendelkeznek. Itt elmondanék egy történetet. Elkerült egy kutyánk Ausztriába, egy lovardának a tulajdonosa vásárolta ezt a kutyát, és hát gyakorlatilag semmilyen képzést nem kapott a kutya, tehát gyakorlatilag annyi volt, hogy ott élt velük, sőt, egy kicsit ezen mondjuk meg is lepődtem, hogy például éjszaka bent aludt velük a kutya, ilyen szintű volt a kontaktus, és ilyen 7-8 hónapos lehetett, egy szukáról van szó, amikor kaptunk egy jelzést tőle, hogy micsoda csodálatos kutya, élete kutyája, mert hát volt egy ilyen éles helyzet ott a farmon, hogy oda kavarodott egy ilyen járókelő, aki hát ilyen illuminált állapotban tulajdonképpen megtámadta a gazdát. Kutya anélkül, hogy bármilyen képzést kapott volna, tehát bármilyen felkészültsége lett volna, a kutya tette a dolgát, egyébként nem harapta meg ezt az embert, hanem csak ott tartotta, amíg a rendőrség meg nem érkezett. És ezt mondom, mindenféle képzés nélkül egy fiatal növendék kutya már tudta. Nagyon fontos, hogy nem való mindenkinek a fajta. Én azt mondanám, hogy túlságosan fiataloknak nem ajánlanám a fajtát, tehát azért gyereknek semmiképpen nem, hogy gyerek mellé ne vegyünk kaukázusit, illetve én nagyon időseknek sem mondanám, azért szükséges egy bizonyos testi erő is. Annak ellenére, hogy nem fizikailag kell ezeket a kutyákat megfékezni, de mindenféleképpen én azt mondom, hogy olyan embernek való, aki kellően nyugodt, kiegyensúlyozott, következetes, nagyon fontos, hogy következetesek legyünk a fajtával, tehát nem lehet
amit már kiskorban elvárunk tőle, akár 6-7 hetes korban, ugyanazokat a dolgokat fogjuk felnőtt korában is a kutyától visszakapni. Tehát mindenféleképpen tudatosan kell nevelni. Ha megengedünk neki valamit 2 hónaposan, akkor ugyanazt fogja akarni a kutya 4-5 évesen. Nem biztos, hogy egy 6-7 kilós kölyök bemászik az ágyunkba, azt mondjuk szívesen vesszük egy 80 kilóssal. Tehát mindenféleképpen a következetesség, és hát én azt mondom, hogy a fajtának a mozgásigénye nem extra, de azért foglalkozni kell vele. Tehát szükséges egy nagy tér, egy nagy terület, ahol tartjuk, de mindenféleképpen a kutya séta is egy szükséges tartási körülmény. Nem csak fizikailag van szüksége a fajtának, hanem én azt gondolom, hogy szellemileg is kikapcsolnak a kutyák. Elvisszük, szaglásznak, szocializálni kell őket, tehát ez mindenféleképpen velejárója a fajtának. Funkcióját tekintve a fajta ugye az eredeti funkciójától már egy kicsit eltávolodott. Az urbanizált közegbe valamilyen szinten azért át kell ültetnünk a kaukázusit. Jelen pillanatban objektumok házakörzésére használják leginkább. Őrzővédő kutyafajta, de nem egy olyan német típusú munkakutya, most nem szeretnék fajtákat említeni, ami kvázi rabszolgaként működik, hanem gyakorlatilag egy önműködő, magától nagyon jó döntést hozó kutyafajta, aminek alapvetően a génállományában rögzült az, hogy a rábízott területet és az ott tartózkodó személyeket megvédje. Szerencsére jó helyzetben van még a fajta, mert ugye említettem volt, hogy a természetes szelekció miatt ugye alapvetően az egészséges, legstrapabíró begyedek voltak azok, akik tovább tenyésztésre kerültek. Nem beteges a fajta, gyakorlatilag én azt gondolom, hogy feleségem is megerősít ebbe, hogy gyakorlatilag csak oltásokra járunk állatorvoshoz, egy-egy kivétellel, tehát szinte. De azért mindenféleképpen, mivel nagytestű fajtáról van szó, ugye ízületi problémák, diszplázia, szív- és érrendszeri betegségek azért ezek előfordulnak a fajtába. Én alapvetően más fajtára jellemző betegséget nem tudok mondani. Az életkoruk ugye szintén, mivel ugye nagytestű fajtáról beszélünk, hát egy ilyen átlag 10 évet mondanék. Nekem az a tapasztalatom, és azért egy pár kaukázusit talán már láttam, hogy valamiért a szukák tovább élnek. Tehát a kanok, lehet, hogy a méretükből fakadóan a kanok egy kicsit rövidebb életűek, a szukáknál azért ilyen 11-12 évet mernék mondani, kanoknál inkább ez a 10 év. Etetéssel kapcsolatban szeretnék egy tévhitet eloszlatni. Szinte minden érdeklődő azt szokta, hogy sokat esznek-e. Én azt gondolom, hogy arányaiban meglepően keveset esznek, sőt, a legtöbb gazda abba a hibába esik, hogy kövérek a kutyák, hízlalják őket. Például nekem van más kutyafajtám is. Van olyan 30 kilós vadászkutyám, aki jóval többet eszik, mint mondjuk nekünk egy kaukázusi szuka 55-60 kilóval. Tehát nincsen extra mennyiségigénye. Azt viszont úgy gondolom, hogy mindenféleképpen ezeket a kutyákat is érdemes jó minőségű eledellel etetni, tehát oda kell figyelni az etetésükre. Fiatal korban célszerű őket soványan, visszafogottan etetni, sok izületvédőt, kiegészítőt adni. A mozgatás már abban az időszakban is különösen fontos, nem túl sokat, de kell, hogy mozogjanak a kutyák, úgyhogy alapvetően takarmányozással kapcsolatosan én ennyit. A kaukázusi szőrápolása relatíve egyszerű. Évente 2-szer kell hozzányúlni a szőréhez, és ez azt jelenti, amikor vedlési fázisa van a kutyának, ki kell fésülni egyszerűen a kivedlett elhalt szőrszálakat egy jó minőségű kefével. Napi szinten nem kell vele foglalkozni, tényleg évente a tavaszi és az őszi vedlési időszakban kell csak foglalkozni vele. Esetleg esztétikailag a mancsokat körbe lehet nyírni, de tényleg semmi más nem kell. Tehát egy hosszú szőrű fajtához képest relatíve baromi egyszerű.
a gondozása? A 90-es évek közepén kerültem kapcsolatba a fajtával. Itt Pusztazáboron, ahol élünk, volt abban az időben egy, én azt gondolom, hogy világszinten is meghatározó tenyészet, és nagyon jó kapcsolatot ápoltam velük gyerekként. És mivel ott mindig hétvégi program volt, hogy kutyakiáltásokra járt a család, én meg, mint barát, csatlakoztam hozzájuk, egyszer csak azon vettem magam észre, hogy nekem ezek a kutyák tetszenek. Aztán egy idő után azon vettem magam észre, hogy még lehet, hogy valamit kezdek hozzá érteni is. És egy nagyon-nagyon jó párosításból kaptam barátaimtól egy kölyköt, akit Szásának hívtak egyébként, és hát ez a kutya gyakorlatilag én azt gondolom, hogy szinte minden álmomat valóra váltotta abba az időbe. Nagyon-nagyon sok eredményt ért el, amit most itt nem annyira szeretnék felsorolni. Feleségemmel közösen tenyésztjük a fajtát most már 7 éve. Nagyon szép eredményeket tudhatunk magunkénak, aranykoszorús mestertenyésztők lettünk. Nagyon örülök, hogy ezt már közösen értük el. Talán egy eredményt szeretnék így különösen kiemelni, most valahogy ez a szívem csücske itt a tavalyi évben az Európa kiállításon jártunk Varsóba, és mi egy növendékosztályos, nagyon-nagyon fiatal kutyával a fajtán belül a legszebbek lettünk. Nekem ez egy nagyon nagy öröm volt.